Sziasztok! Utazásunk mai napjával elstartol a Disney sorozat, bejárjuk mind a 4 ikonikus parkot Disney Worldben a víziparkok kivételével. Mesevilágok, gyerekkorunk mesehősei és rengeteg varázslat vár ránk. Elsőként tartsatok velünk a világ leghíresebb vidámparkjába. Lerakott minket a taxi a Ticket and Transportation Centernél, itt lehet jegyeket venni, illetve innen indul a monorail a Magic Kingdomba, illetve Epcotba. Gabinál van a táskánk, úgyhogy most ő itt előttem megy át a komolyabb biztonsági átvilágításon, én egy fénykapun gyorsan átjutottam. Most felszállunk a monorailre a Magic Kingdomba, aztán megmutatjuk nektek, hogyan néz ki a The Most Magical Place on Earth. A Disney World monorail 1971 óta szállítja a látogatókat a parkok és a hotelek között. Mindjárt áthaladunk a Contemporary Resorton, ez volt az egyik első szálloda, amely a Walt Disney World-el együtt megnyílt 1971. október 1-én. A jellegzetes alakú épület különlegessége, hogy a vasút közvetlenül a belső csarnokon halad keresztül. Ez egy igen jó szálloda, múltkori utazásunkkor itt szálltunk meg. Viszont ha követtek, jövünk még ide-vissza némi élményért. A Contemporary Resortról már sétatávolságra található a Magic Kingdom, ahova éppen meg is érkezünk. Parkba való belépés után a Main Street USA, azaz az USA főutcája van előttünk. Ide még visszanézünk később, de most elsőként vonatozzunk egyet. Itt állunk a bejárat mellett található vasútállomáson. Érdemes Walt Disneyről tudni, hogy megszállottja volt a vasutaknak, és az ő kertjébe egy saját vasutat is épített. Amikor a Disneyland koncepcióját megalkotta először Kaliforniába, akkor az fontos volt neki, hogy a park körül egy vonat is menjen. Ez megtalálható itt a Magic Kingdomban is, Disney Worldben. Egy megállót fogunk menni az első attrakcióig, amit meg fogunk nézni. A Magic Kingdom 6 különálló területre oszlik, mindegyik saját hangulattal és történettel. A park közepén áll a híres Hamupőke kastély, innen nyílik szét sugárszerűen a többi rész. A Main Street USA a 20. század elejé amerikai kisvárosokat idézi, Walt Disney gyerekkorának hangulatát kelti életre. Az Adventureland egzotikus kalandokra csábít, dzsungelek, kalózok és arab piacok világa keveredik itt. Frontierland a vadnyugat hőskorát idézi, a Liberty Square az amerikai függetlenségi korszakot mutatja be. A Fantasyland a klasszikus Disney mesék otthona, itt élnek a hercegnők, Pán Péter és Zakatol a 7 törpe csilléje. Tomorrowland pedig a jövőbe engedve pillantás sci-fi hangulattal és futurisztikus látványvilággal. Szóval a mai napot itt a Frontierlanden kezdjük, és egy olyan attrakciót fogunk nektek megmutatni, amin még mi sem voltunk sosem. Ez egy viszonylag frissen megnyílt játék, egy ilyen vízi hullámvasút, a Tiana's Bayou Adventure. Where is Gabriel? Hello. You're good. Thank you. Állítólag ez egy elég népszerű játék, mivel nem régen nyílt. Ezért is limitálják az utazást, és kellett leolvasni a jegyet külön. Valamire az alkalmazás nem mutatta, hogy itt mennyit kell sorban állni. Meglátjuk, azért itt még kint is kígyózik a sor.
Mivel ez egy vizes attrakció, kicsit most tájékozottunk Redditen és a dolgozóktól, hogy hol leszünk legkevésbé vizesek, mert ezt a ride-ot nem lehet megúszni anélkül, hogy vizesek legyünk állítólag. Nem teljes egészében mutatok be minden ride-ot nektek, ezek csak kezdcsinálók lesznek, a hangulatot próbálom meg leginkább átadni. Welcome, y'all. Let's meet up with Lewis to find some musicians for our home. I love that fine music. Y'all, this Zydeco band she found can play. Hallelujah. Nagyon féltünk attól, hogy teljesen elázunk, de elég olcsón megúsztuk. Viszont a ride az nagyon tetszett, úgyhogy ha erre jártok, mindenképpen próbáljátok ki. Most itt hagytuk Tianát, és megyünk át a Pirates of the Caribbean-be. Ez az egyik legismertebb és legnépszerűbb Disney attrakció, amely nem egy film alapján készült, hanem épp fordítva. Maga az attrakció ihlette később a mozifilmet. Az eredeti változat 1967-ben nyílt meg a kaliforniai Disneylandben, és ez volt az utolsó attrakció, amelynek létrehozásában Walt Disney személyesen is részt vett. A floridai Magic Kingdom verzió 1973-ban nyílt meg. Amíg itt állunk sorban, addig szeretném nektek ajánlani a Disney World alkalmazást, illetve úgy általánosságban a parkokhoz való dedikált alkalmazást. Ez SeaWorldhöz, Discovery Cove-hoz, Universalhoz is, illetve a Disney Worldhöz is van dedikált alkalmazás, melynek a letöltése igencsak ajánlott, nagyon hasznos tud lenni az utazásotok során. Ebbe az alkalmazásba tudtok éttermet foglalni, kaját rendelni, látjátok, hogy a parkokban a különböző attrakciókhoz mennyi a várakozási idő, illetve le tud generálni egy kártyát is az Apple Walletba, amit a nap során tudtok használni. Ez lesz a belépőtök, illetve az attrakcióknál is ezt lehet elolvasni.
Egy fun fact és spoiler a ride előtt. Jack Sparrow karakterét csak 2006-ban adták hozzá az eredeti attrakcióhoz, miután a filmek világsikernek bizonyultak. Even hijack. So, hijack. You got divine singing voice. Do help yourself a drink of just drink it up on the shower. Ha még nem jártál Disney parkban, ez a rengeteg babakocsi elsőre meglepő lehet. A park hihetetlenül családbarát, mindenhol van pelenkázó, pihenőhely, külön ételmelegítő állomások és persze rengeteg kisgyerekes család. A legtöbb látogató már egészen pici gyerekkel érkezik, és a babakocsi szinte alapfelszerelés, ami nem csak közlekedésre, de alvásra, étkezésre és árnyékra is szolgál. Ez itt a Swiss Family Treehouse, vagyis a svájci Robinson család fára épült otthona. Bár itthon kevesen ismerik ezt a történetet, a hangulata ismerős lehet, nagyon hasonlít a Robinson Crusoe féle túlélő történetre. Egy hajótörött család egzotikus szigetre vetődik, ahol saját kezüleg építik fel több szintes lombházukat. Az attrakció egy fából készült sétaút, amelyen végighaladva benézhetünk a család különböző szobáiba, ahol minden kézzel készített, újrahasznosított hajóalkatrészekből áll. Ez nem egy ride, inkább egy látványos nyugodt felfedező séta, amit a Disney 1960-as filmje inspirált, az pedig Johann David Wyss, remélem jól ejtem a nevét, 19. századi regénye alapján készült. – 2023-as itt jártunkkor teljesen elkerülte a figyelmünket ez az attrakció. Itt mögött... Csú-csú! Mögöttem látjátok a The Hall of Presidents attrakciót, ahova most nem fogunk tudni bemenni, mert az amerikai elnök beiktatása után vagyunk 2 héttel, és ilyenkor mindig elnököt cserélnek. Az elnököket lehet megnézni életnagyságban, animatronicsokként vannak kiállítva. Most itt állunk sorban a Jungle Cruise attrakciónál, mely Disneyland egyik legrégebbi attrakciója. Amikor Disney megálmodta Disneylandet, akkor az volt az elképzelése, hogy igazi állatokat fog hozni a parkba.
A kísérletezések során hamar rájött, hogy az állatok nem mindig ott és úgy szeretnék magukat produkálni, ahogy az a látogatóknak leginkább kedvező, ezért feladta ezen álmát, és elkezdett kísérletezni robotokkal, robotállatokkal. Természetesen nem csak állatokat helyettesítenek robottal, hanem mindenféle mesefigurákat is, ahogy azt a többi videóban is láttátok. A hajók neveit híres folyók ihlették, mindegyiknek megvan a maga karaktere, akárcsak a kapitányuknak, aki egyben lelkes túravezető és a poénhegyek forrása is. Bár úgy tűnhet, hogy szabadon úszunk, valójában a hajók egy rejtett sínrendszeren futnak, a kapitány kormányzása is csak a show része. A dzsungel pedig, nos, teljes egészében mesterséges, de a történelme és a humora miatt mégis kötelező program. A Liberty Bell gőzös a Tom Sawyer sziget körül tesz nyugodt köröket a folyón. Pontosabban tett. A sziget korábban bejárható volt titkos ösvényekkel, barlangokkal és függőhidakkal. Amint itt láttok, már nem létezik, mert idén tavasszal megkezdődött a bontás, a gőzöst, a folyót és a szigetet is eltüntetik, hogy helyet adjanak a Piston Peak National Parknak a Ferdák univerzumából. A következő, amit megnézünk, a Haunted Mansion, ez is egy ikonikus attrakció itt Disneylandben. Itt már a sorbanállás is élmény. A sírkövek mindegyike egy-egy apró vicces utalás vagy szóvic, érdemes végignézni őket. Welcome, foolish mortals, to the Haunted Mansion. I am your host. Your cadaverous pallor betrays an aura of foreboding, almost as though you sense a disquieting metamorphosis. Is this haunted room actually stretching? Or is it your imagination? Of course, there's always my way. Oh, I did
to frighten you prematurely. Send us a message from somewhere beyond. Miután a szellemek szó szerint lerepülnek a Doombuggyról, így hívják ezeket a kocsikat, kiszállunk. Ezek egy folyamatosan mozgó Paternosterre emlékeztető rendszeren haladnak. Ennek köszönhetően a járművek egyenként forognak, és mindig pontosan arra irányítják a figyelmünket, ahol épp a történet zajlik. A ride végén természetesen egy ajándékboltba érkezünk. A Haunted Mansion Shop tele van tematikus relikviákkal, szellemes bögrék, dekorációk, pólók, sőt még otthonra szánt sírkövek is akadnak. És bár a park tele van látványossággal, a valódi üzlet itt kezdődik. A merchandising évtizedek óta a Disney egyik legerősebb bevételi forrása. Nem véletlen, hogy minden népszerű attrakció végén egy bolt vár ránk. A Small World az ilyen 10 perc akarsz körbenézni gyorsan? Mivel épp nem volt sor, Gabi bekényszerített az It's a Small World Ride-ra. Ez egy lassú, színes és nagyon-nagyon vidám utazás, kifejezetten gyerekeknek, vagy azoknak, akik valami erősebb szerhatás alatt állnak. Ez az attrakció tipikus love or hate élmény. Keeping your hands, arms, feet and legs inside the boat, and please watch your children. Thank you. Ouch! A Magic Kingdom központi ikonja a Hamupipőke kastély, ami szinte mindenhonnan látható a parkból, és nem véletlen. Ez az, ami igazán mesévé varázsolja a helyet. A kastélyt a híres németországi Neuschwanstein inspirálta, és minden részletében a Disney-féle romantikus fantázia világot tükrözi. Fun fact, a kastély épp annyira magas, pontosan 57 méter, hogy ne kelljen rá pirosan villogó repülési jelzőfényt tenni, ami könnyen megtörni az illúziót. A belseje nem csak díszlet, van benne egy elegáns étterem, a Cinderella's Royal Table, és van egy titkos lakosztály is a toronyban, amit csak a legszuperebb VIP vendégek használhatnak, foglalni nem lehet, csak külön meghívással lehet bejutni. A kastély előtt áll a park talán legjellegzetesebb szobra, Walt Disney kézen fogva Mickey egérrel, a pillanat, ahol a mese és a valóság összeér.
Fontos tudni, hogy ha épp nagyobb show vagy tűzijáték van, akkor a kastély környékét, sőt magát a belső átjárót is lezárják biztonsági okokból, úgyhogy érdemes ezt előre megnézni az appban. A kastélytól visszafele haladva indulunk a bejárat felé a park főutcáján. Ez a Main Street USA. Egy 20. század elejé amerikai kisváros hangulatát idézi tornácos házak, kovácsolt vas lámpák és rengeteg apró részlet, amire érdemes odafigyelni. A stílusát Walt Disney gyerekkorának városa, a Missouri állambeli Mercer Line ihlette, egy idealizált békeveli világ, ahol mindig szól a zene és minden makulátlanul tiszta. Fun fact, Walt Disney állítólag saját maga mérte ki, hogy az emberek átlagosan mennyi idő alatt esznek meg egy hamburgert, ebből számolta ki, milyen gyakran kell szemetes. Így körülbelül itt 9 méterenként találsz egy kukát. Ez az utca nem csak belépéskor látványos, hanem kifelé is. A nap végén innen nyílik az egyik legszebb kilátás a kivilágított kastélyra. A Main Street elsősorban boltokkal van tele, amik a park zárása után még egy órán át nyitva maradnak, hogy kényelmesen be tudjuk szerezni a Disney cuccainkat. Nos, hosszú ez a nap, ezért innen folytatjuk majd a következő részben, a Magic Kingdom vlog második epizódjában. Tartsatok velünk! Sziasztok!